Sziasztok, Kovács Patrik vagyok, és ez a Patrik videói 11. rész. És hát, nem tudom, ez egy 5 perces videó lesz. És a 13. ahogy már mondtam, külön kiadás. Jaj, külön kiadás lesz majd. Végignéztem ezt a Slender játékot a Martinnal, és akkor úgy csináltok, sziasztok, na, nézni, így hogy sziasztok, és akkor végignéztük, elkapta őt a Slender, vagyis nem kapta, elkapta, igen, és csak 6 papírt tudott összegyűjteni. Nagyon durva volt. Majdnem betoltunk. Aha. Majdnem. Azt nem szó szerint... Értettük, ez csak egy sorfordulat. Ja. De tényleg egy picit ijesztő volt. Hát csak egy picit. Hogyha le akarjátok az egyik Slender játékot tölteni, írjátok be Slender Som játék. És akkor én ezzel ma játszottam, ott lesz majd, akkor elindítjátok, play. Jó van, na, ott tiszta sötét lesz, ott lesz majd a lámpa, arra rákattintotok, vagy hogyha gépen játszatok, vagy tableten, vagy telefonon, vagy ilyesmiken, akkor a gépen úgy kell csinálni, hogy... Regisztráció? Nem. Ott nem kell regisztrálni, hanem csak szóközt nyomtok, és már ott a világítás, és akkor így kell, és tablettel meg úgy kell, hogy rányomsz a villanykörtére, a gépen meg ott a villanykörtét kapcsolatba a szóközzel, és akkor tableten meg rányomsz a villanykörtére, és világosság van, hogy csak és az elemlámpa. És megmondjuk a másodikig a papír. Ott, ahogy mész előre, ott lesz ilyen, olyan, mint egy ilyen oszlopok. Ott van egy papír, meg ott lesz egy budi, azon is ott lesz egy papír, szerintem azt megtaláljátok. Ahol kezdtek, ott vannak oszlopok, és ott ugye... Ott középen. Ja, ott van egy tiszta, de így úgy nézek, mint egy szellem. És hogy ott az oszlopoknál középen van papír, mész, látsz néhány WC-t, 3-at, és ott lesz egy papír, a harmadikat nem tudjuk, mi is csak a második papírig vittük át, aztán nem tudom, minden majd tovább játszunk, aztán elmeséljük, és telefonon is, hogy rákattintasz a villanykörtére, akkor ilyen az elemlámpa, hogy világít ott is, mint a tableten, csak kisebb, és a Slender ilyen picit ijesztő, hogyha belemész, akkor hirtelen megjelenik egy kép, nem olyan, ami szokott. Olyan, mint aztán, ha nekimész, olyan hangja lesz, mint ha a porszívó leállna. Ja, ilyen kocsi porszívó, tudjátok, ez a pici hordozható, ilyen nagyon pici. Nem mutatjuk meg, mert nem tudom a játékot felvenni. De nem úgy értem, van olyan porszívó, és hogy leáll. Jó, de így meg rémisztő, mert egyedül vagyunk. Na, egy porszívó, amikor leáll, és akkor utána még hang. Hát, ahogy most belegondolok, nagyon most félelmetes igazából. Mindjárt letelik az 5 perc, lehet, hogy több lesz, nem biztos, de lehet. No, aztán így lehet játszani minden, hirtelen is meg lesz benne egy szellem, egy kék, így, hát így, mi is játszunk, és nem, hát a Martin az nem játszott még vele, és játszott, csak néhányszor ledobta a tabletet, mert megijedt, mert olyan hirtelen feltűnt előtt a Slender, meg lehet látni, hogy vékony, meg jön felé, de nem mindig.
Meg amikor ott ahol vannak ilyen fák, így valami világít, a Slendermannek a fehér feje. Igen, de nem biztos. Lehet, Mert- hogy az a szellem. Aha, add ide a távkapcsolót. Távirányítót. Lekapcsolom a tévét. És így lehet játszani, aki, hát oda megnéztem a izéket, a hozzászólásokat, és az volt benne, hogy ez a legjobb, a világon a legjobb játék, és nagyon rémisztő, ezért kapja meg az 5 csillagot. Szóval mindenki 5 csillagot adott rá. Így hát nagyon hát mondom, nem nagyon mondanám, hogy nem rémisztő. Úristen, mik vannak itt a tévébe? Star Wars-oznak? A James Diamond meg Carlos. Nem, ez a Big Time Rush. Igen, Big Time Rush-ból a James Diamond meg a Carlos. Kendall. Carlos! Az a Kendall! A Kendall, akinek a Joe a szerelmete. Hát igen, jó van. A Carlos, te. Most tudom. Vagy, Több éve nézem, mint te. de a Kendall az a másik, ez a Carlos. A sisakos a Carlos. Ja, de most nincs így sokkal. Igen, de akkor is jó a Carlos. Jó van. Jó van, ezt hagyjuk. Na, lézerkardot. Írjátok. Hát... Nem kezdjük újra. Mert így több lájkot kapunk. Jó, nem akarok sértő lenni, meg ilyesmi. Csak... No, szóval... Ennyi lenne a videó. Próbáljátok ki a játékot. Sziasztok! Dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, sziasztok!